Sziasztok, Ivan és Richárd vagyok. Az egész történet 1994. augusztus 10-én kezdődött, amikor édesapámék megnyitották az Opel és Bárkány Autó Kft-t, akkor 2,5 éves voltam, onnan jött ez az Opeles őrület tulajdonképpen. Ugye 2009-ben lett meg a jogosítványom, és akkor utána jött az, hogy akkor kéne valami autó. Ugye első körben kaptam egy F-Astrát, amivel friss oxisként egy pár hétvégét autókáztam, utána egy G-Astrát használtam egy jó éven keresztül. Közben voltak időszakok, amikor a B-Corzát, a nagypapámtól örökölt B-Corzát használtam, de azt is sajnáltam. Lent álltam Keresztúrváros központ kellős közepén, és megláttam egy Bertone Astra kupét, hogy úristen, de szép ez az autó. Tudtam, hogy volt eddig ilyen autó, hogy létezett, mert annó újonnan nálunk is volt ilyen autó, és akkor ott beleszerettem tulajdonképpen még egyszer az autóba, hogy nekem egy ilyen kell. És 2012 közepén sikerült megvásárolni a Bertone Astrát, a fekete autót, és az 2012-től 2015-ig aktív használatban volt. Az folyamatosan épült, folyamatosan kapott valami különlegességet, csinosítást. 2016-ban volt a Kombi Astra OPC, azt 2017 év végéig használtam a kéket, és utána volt lehetőségem arra, hogy egy H-Astra OPC-t, amit már régóta nézegettem, azt sikerült megvásárolni, és akkor húzamosan megvolt a Coupé Astra, megvolt a kék kombi OPC, és megvolt a Corza. Majd rá egy 3 héttel, vagy 2 héttel egy ismerősöm, akitől volt a kék kombi OPC, egy mondatot így elejtett, hogy volt fönt egy piros kombi OPC. Ennek ugye az a különlegessége a pirosnak, hogy pirosból összesen 20 darab készült Magyarországon. Ez a második, annál kedves barátomnál van a másik piros autó, szóval, hogy menjek át hozzá. Már kérdeztem, hogy jó, és mennyit vigyek, mert tudtam, hogy nála van az autó. Nyilván bele is szerettem az autóba, főleg a ritkasága miatt, mert mindig szerettem volna egy olyat, ami nem fog szembe jönni az úton. Kellett vele nyilván foglalkozni, svájci autó volt, ugye az köztudott, hogy a svájci autók azért az kimagaslóan, a használt autókon belül is azért a karbont vannak nagyon jól tartva, bármilyen szervizt vagy javítást kell rajta csinálni, csak gerje alkatrészsel így lesz érték, azért is kapta meg az egyedi rendszámot. A piros Astra az 2003-as, a Kombi OPC, 2003 harmadik havi, hogyha pontos szeretnék lenni, ő 2 liter turbo szintén, és a létező szinte összes extra megtalálható benne, értem azt a xenonfényszóró, teljes rekáró bőrbelső, 8 légzsák, digitális klíma, a gyári nagy hifi, navigációval, színes kijelzővel, parkradarral, tetőablakkal, esőszenzorral. Ugye a szívó OPC-ből készült 3000 darab, az egy 106 lovas 2 literes szívómotor volt. Utána jött a turbós éra, ugye 3 ajtósból viszonylag több készült, 3 ajtós turbósból. A kombiból volt ilyen kevesebb példányszám, mint a legenda azt mondja, és hogy ebből, hogy mi igaz, mi nem igaz, azt nem tudjuk pontosan, hogy ezek kimondottan Svájc és Németország kérésére készültek, nem is lehetett nagyon máshol kapni ezeket az autókat. Ugye Svájcból, pirosból szállítottak 5 darabot, 14 ment Németországba és 1 ment a svédekhez. A kékből, ezüstből, feketéből, abból most a pontos számokat nem tudom, de abból a maradék 606 darab, vagy 626 készült belőle összesen. Az ment ugyanúgy Németbe, Svájcba, meg egyéb ilyen országba, de főként Német és Svájc volt a fő piaca. Az OPC kombi az gyárilag ugye egy 2 liter turbó, 200 lóerős kivitel, 264 Nm-rel, amik mások egy hagyományos G-Astrához képest, teljesen más rajta az optika, ugye a Zender
cég fejlesztette rá az optikát, más az első lökhárító, mások a tükrök, és sokan azt hiszik, hogy ez ilyen M3 replika tükör, nem. Ugyanaz a cég gyártotta a BMW-nek is, meg az Opelnek is, a Hagus. Teljesen más az oldal, sok üszöbtoldat rajta. A hátsó sárvédőn van egy kis plusz betét, ami nem található meg a többi verzión, teljesen más a hátsó lökhárító és a hátsó csomagtérrajtón lévő kis takaró is, meg van rajta ugye egy hátsó szárny, ez a külső rész, amiben igazából más. Futóműben gyárilag egy olyan 1 centis ültetéssel rendelkezik az autó, nyilván más lengéscsillapítókkal, picit keményebb lengéscsillapítókkal, a teljes bőrrekáró, ami nem található meg sima G-Astrában ez az ülés, és tulajdonképpen a kormány az igazság szerint a háromajtos kombi kiviteleknél van ez a fajta kormány benne, meg a Coupé Turbo Astrák, ez több autónak így megtalálható, de a sima G-Astrákban ez sem volt megtalálható, ez a fajta szürke aljú kormány. Ugye ennek a motornak tulajdonképpen az őse ugye a Calibrában, meg az Avegrában megtalálható C20 lett, bár sajnos ez a motor ez ahhoz képest egy butított, gyengébb verzió, mert a C20 letekben kovácsolt dugattyúval rendelkeznek, sokkal erősebbek rajta a turbók. Ez gyárilag nem kovácsolt belsős motor, hanem egy K03-as KKK Borg-Warner turbóval rendelkezik az autó. Az átlagos fogyasztás az autónak ilyen 8 és 9 liter körül megáll, hogyha normálisan van használva, ki van használva mind a 200 lóereje, akkor azt azért 11-12 liter körülre azért el tud mászni a fogyasztása. Az Insignia OPC-nek a története egészen 2012 vége felére nyúlik vissza, amikor pár akkor még ismerőssel, utána barátokkal megalapítottuk a magyarországi insigniaclub.hu-t. Még nem voltak arra lehetőségek, hogy egy Insigniát vásároljak, meg én is úgy voltam vele, hogy ha Insignia, akkor csak is OPC-t. Lehet egy dízelbe nem szerettem volna beleülni, a V6 turbo összkeréknek azért van egy feelingje. 2018 év végén adódott egy lehetőségem, hogy megvásároljam ezt az Insignia OPC-t. Én nyilván úgy voltam, hogy az osztrák azok nem mennek, azokat nem adom el, főleg a pirosat meg a kupét, mert ugye a kupé volt az első autón, piros meg a legkülönlegesebb, a Corsa az meg pont az marad, azt velem együtt ássák el a kupéval együtt. Karácsony után egy pár nappal hazaért az autó, és 2019 februárjában megkapta a rendszámot. Ugye egy 2011-es példány. Nem mondanám teljesen fullosnak, ő egy ilyen erős középfelszereltség az OPC közül. Egy 2,8 literes turbomotor, V6, összkerék meghajtás, ezeknek teljesen más elől a futóműve, egy függőcsapszöges első futóművel rendelkezik, a Brembo szállított előre rá a szallagos tárcsát. Akkoriban még ez egy nagyon-nagyon komoly autókon volt csak megszokott az ilyen jellegű fék. Összkerék meghajtást ugye említettem, de hátul van egy sperdifi benne, gyárilag Haldexes összkerék meghajtás, de a Haldex tud zárni hátul egy sperdifit, úgyhogy kanyarokban tud vicces is lenni az autó. Elég jól mozog a hátulja, ő gyárilag 325 lóerő és 435 Nm. A belső tér illetően ugye benne vannak a Recaro által szállított, nem azt mondom, hogy az a kemény sportülés, mint mondjuk egy Corsa OPC-vel vagy a H-Astra OPC-vel volt, ez inkább egy ilyen komfort Recaro, de egy elég jó esztétikájú ülés, kívülről is szemből nézzük az autót, elég jó mutat benne az ülés. A Bordeaux B-Corsa az 1999-ben került a nagypapámhoz, ugye a saját kereskedésünkből látta átadni neki ez az autó. Ugye a Corsának az akkori különlegessége az volt, nem egy fullos autó, az egyetlen egy extraja, a metálszín volt rajta, a Bordeaux metálszín, viszont a 74. születésnapjára kapott egy egyedi rendszámot rá, a papa 71 rendszámot, azt nagyon sokáig így ismerték, kedves ismerősei, meg nagyon sokan ezt az autót, hogy a papa 71 Corsa. Ugye egy 99-es 1000-es háromhengeres
X10X-e V-Korza, ugye nem egy erőgép, 54 lóerő az autó, viszont ugye neki inkább az érzelmi értéke, a több 43-44 ezerre kezdtem én el használgatni, szóval bánom is, hogy ilyen sokat beletettem, lett benne 84 000 kilométer, telet, esőt, ha 3-szor látott összesen, vagy 2-szer, akkor sokat mondtam, télgumi se volt az autó, az annyira nem volt használva, szintén egy féltett kincs, éves szinten, ha megy 100 kilométert, mert olajcserénél megsétáltatom, hogy picit mozogjon az autó, mivel minden hónapban egyszerben van indítva, de ő nincs napi használat, ő várja majd az OT rendszámot, ugye ő most 21 éves, úgyhogy még egy 9 évet várni kell rá, de azt mindenféleképpen meg fogom vele várni. A jövőbeli tervek azok, hogy mindenféleképpen a piros, meg a Coupé Astra és a Corsa az mindenféleképpen maradnak. Az Insigniát is szeretném, az OPC-t megtartani, mert ez volt az utolsó V6-os Opel valószínűleg, és egy V6-os kell a házhoz. A jövőbeli tervek ebből adódóan esetlegesen egy B-Insignia GSI, ami ilyen szintén ilyen napi járósnak, de az egy ilyen következő lépcsőnek azt tudnám elképzelni. És még azért szeretnék majd későbbekben egy valamilyen kabriót, az még nincs eldöntve, meg egy veterán, egy 69-es, 70-es Opel GT lenne a nagy vágy, de az majd későbbiekben inkább.